Na, elkezdődött a szezon. Hát nekem nem is állna jól ez a sapka. Szerintem a sapkát most nyertem. Hát reméljük. Nekem nem is állna jól, már azon gondolkodtam. Nehéz, István? Nehéz. De Az a jó. Köszönöm. a siker nem tesz depressziósá. Azt sajnálom, hogy a tesóm nincs itt. Igen? Inni ezt a halat neked szánom. Alig lehet tekerni, nem is tekerem, nem erőltetem. Ivike, üdv Pista bácsitól is, láthatatlan, ismeretlenül is. Ez az én oktatásom, úgyhogy a gyerekek tőlem tanulták. Igen, ez így van. Emlékszünk mi még 2 éve, csak itt bohóckodtunk 3 órán keresztül. 4 éve már. Nem, az 2 éve volt. 2012-ben. Nem, Régebben volt. régenben volt. Hát- Éppen reggel tárgyaltuk ki. Hát 2012 áprilisában kaptam meg a kocsit, és azt már azzal a kocsival jöttünk, úgyhogy... Azt tudom, hogy itt ügyetlenkedtetek, az eszméletlen volt. Jaj, hát ezt nem Hát kellett az... volna videó. Igen, ezt most megmarad az örökké valóságnak, de mindegy, Pista bácsi. Mi ezt büszkén vállaljuk. Kihoztam az anyagot, érted, megmutattam, hogy csalizzanak, érted, utána 10 perc múlva fogdosták a halat. Attól kezdve. Na, Andi, mit kell ilyenkor mondani? Hát, hogy Döme Gábornak ajánlod, meg ilyenek, tudom, de hagyjuk a hülyeségeket. Kitokul húz. Nem is erőltetem, a öreg zsinór van rajta, vagy 2-3 éve. Kicsit vezest balra szerintem, ha... Csak azért, tudod, az ág miatt, az még mindig a mumusunk szerintem. Ki van véve? Igen? Na, Szerintem ez egy 10-es van. hát úgy legyen. Úgy legyen. Nézd meg, hogy hajlik, úgyhogy meg lehet nézni. Döme Gábor úrnak meg lehet mutatni, hogy hajlik a bot. Na, ebből a szögből jobban látszik. Nagyon, nagyon szép ember vagy így, István, ahogy a... Kezdek aggódni, hogy nagyon elmegy. Próbáld meg. Hát nem tudok csinálni. de hajlik a bot te. Jaj, de jó dolgozik. Hú, és rángat, látom. Ez facebúkos lesz. Figyelj, szerintem egy picit engedj utána, 2 tekerj, Megkerülte a bokról. Megkerülte? akkor viszont figyelj, próbálja izére átlépni az én botom fölött is, és menni arra balra. Minél közelebb, minél jobban behúzva a botot a izére. Semmit nem tudok tekerni. Fú, Próbálj menni. Ha jó. Vegyem le a botot. Te tudsz menni vele? Nem tudok meg sem moccani, mert szakad el a zsinór. figyelj, mi lenne, ha egy picit lazítanánk a féken? Ne menj be, azért be ne menj, de lazíts egy picit a féken. Megkerülte. Hát neked az a bokor a mumusod tényleg. Leemeljem a botomat, István, hogy át tudj lépni rajta. Nézd csak. István, lépj át rajta, és próbálj még elmenni balra. Ez az. Ekkora halat életemben nem fogtam. Na, úgy legyen. Ez kibaszottul nagy. Figyelj, 4 perce fárasztod, és nem történt még semmi, úgyhogy igen. Meg előtte 2-t, amikor megvetted. Rekord is rá. Legyen az. Azt kívánom, hogy az legyen. Barni, kérhetek valamit? Tudod, van ott, ahol megfogtuk a pontyot, ott a fűbe, van egy ilyen kis piros spray.
Azt hozd ide, kérlek, jó? És még érzed a mozgást rajta? Hú! Átvegyem egy kicsit? Ne, ezt nem adnád oda, ha a lábadat levágnák semmi. Köszi, csak dobd le oda a fűbe, hogy itt legyen kéznél, mert hogyha kivesszük a halat, akkor a száját ezzel fertőtlenítjük majd. Megvan a zsinór. Jó, leveszem, várjál, leveszem, lépjél át rajta, ez az. Tekerd. Ő csak egyengeti az útját, hogy ne menjen a izébe. De arra is videó. Hát ott van valamerre bent, igen. Most figyelj, most balra megy. István, mutatom az irányt, most ott van. Jön a túró. Iszonyatosan húz. Most tekerd. Ilyenkor, amikor közelebb jön, egy kicsit tekerd. Hogy nyerjél pár centit mindig. Megint megy Pista Megint bácsi. arra megy Pista bácsi. Látom, na, hogy menjen, az megy arra. Látom. Nyugodtan húzzad, te csajra. Jó, át akarsz jönni? Leveszem megint. Hagyja. Ez sokkal lesz. Tudod húzni egy kicsit? Most már igen. Várod. Hát, Még én is a hátamon is csorog a víz. hát látom egyébként, rá is közelítek a gyönyörű farodra, jó? Készítsetek merítőt. Itt van a merítő, itt van Minden itt van. a matrac. Ó, közeledik már, látszik. Már itt a jó száj. Szerintem nagyon ne kockáztassunk, ha ide jön közel, nyúlja alá, azt kapd ki. Ütjük agyon, villát bele. Hú, csak Pista bácsi meg ne hallja. Csak viccelünk. A második villaszúrást te kapod. Viccelünk. Jó, most már Itt van velem szemben. Ez víziló. jó. Aztán, köszönjük szépen. Ezzel jobban fog járni. Ez jó lesz, köszönjük. Gondoltam, hogy ez egy kicsi lesz. Ekkora merítőszágban nagy halat kell tenni, István. Ez kötelesség most már. Tudod, én mondtam, hogy értem, hogy Igen, úgy legyen. Nagyon örülök neked, csak akkor örülnék jobban, ha ezt én fogtam volna. De hát elnézést, kinyitod a sapka. kiváló tanítvány vagy, na hát nem teltek róla. Hát, csak jöjjön ki. Fújtat a víziló. Jézus Mária, mekkora farka van. Hát nem tudom. Most már mindegy, nem érdekel. Hagyd a francba, levágjuk, ha kell ollóval, de legyen meg a hal. Oh, szép lesz.
Hú, már nagyon itt van. Gyere inkább ide valahol. Még mindig húz, mi? Húz, hát mint az őrű. Egyébként vigyázz István, mert minél rövidebb a zsinórod, annál könnyebben szakad. Itt van egy vigyáz, itt van egy tőke. Itt pont előtte valahogy a vízbe. Jó, figyelj. Inkább emelre szalkoljatok. Ezt csak leteszem ide, úgy. Lehet, hogy az én kéne. Hol van? Vegyük ki. Hát messze van. Ne feszítse, mert hát ha átjön fölötte. Csak hagyja lazára, Pista bácsi, aztán. Jó. Jó. 10 perce, 11 perce vesszük, István. Már benne van, látod, ezt magyaráztam. Jó van. Benne van. Várjál, benne vagy? Benne. Várjál. Jó. Nem is gondoltam volna, hogy ilyen fárasztó az operatőr dolga. Ez egy nagyon szép hal, igen. Szerintem eddigi összes horgászatunkból a legnagyobb. Hú, nézd csak Barni, itt jön a nagy hal. Még nem nyúljál alá, mert a bítangú húz. Kéne levegni. A falkon. Ez a bal. Azért nem tudod irányítani. Na, nyújj valahol. Én már be is fejeztem, ebbe gyémánt akarom. Megvan. Nagyon szép. Na, ez Facebookos hal. Ez már a miénk. Azt a mindenit. Köszönöm. Fel a Facebookra, Fel. és DK2. Ez biztos. Tudod a szöveget, amit szoktatok? DK2. Pár képet csinálsz? Na, operáljad. Engedjem gyorsan vissza. Operáljad, és akkor utána még fotózlak is vele, jó? De még tart a film. Le van kapcsolva? Hoppá. Ez már ki is tojta. Külső volt, látszott rajta a mozgásán, hogy kívül van a horog. Csippesz. Én is így fogtam egyet, emlékszel, annak meg az oldalában volt. Nem látom, hogy ez hát. Van az ennyi. Melyiket kezd bekapcsolni? Szemét. On off, jó, megvan. Hát. Nem mozog, kérlek. Na, akkor itt megáll a film, és jönnek a fotók.